Szia! Húzz szét! Botika, húzz már szét vonal! Úgy van! Csaba! Megint lemaradtál! Egy passz után lemarad! Csapda, Áron! Ez az, Boti, most nagyon jó ütembe indultál el! Falt volt? Gyere Boti, védekezzél, lepacsisztál vele, nem direkt volt. Zénó! Zénó! Kisrác, ott feküdt a földön, a tiéd! Jó, hogy ez a kisrác mindig lefekszik. Hozd vissza! Gergőig lehet, nyugodtan! Meg lehet forgatni. Danika, forgassuk meg, vagy hozzuk vissza a Geriig, majd ő megforgatja, onnan nem tudjuk. Figyelj, elesre, Boti, labda mögül érkez! Marci Zalán, följebb volt viszont! Dalnoki csapda! Áron! Ne álljak már oda, jöjjek vissza mélyebben! Még nincs ott a mez. Elvileg a Barsi. Ők hozzák, igen. Ott várjátok meg az öltözőbe. Az igen! Bravo, Marci! Dani! Dani! Merjen visszahozni azt a labdát végre! Bravo, Marci! Bravo, Zaza! Kérje, Dani! Halt! Állj meg! Már induljál, Botikám, jobb felé! Dani, te jössz! Gyere vissza a helyedre! Majd megtudjuk, jó? Amikor eljönnek ide. Marci, ne lesem! Dani, hátra, nyugodtan! Mész értem, Marci. Elmész a labdáig? Köszi. Hol a másik? Itt volt már. Itt megy, Dani, Dani! Itt megy! Köszi. Segít neki! Eri! Haza hosszú! Zalán hosszú! Marci, kérne! Jöjjön! Hagyd a Gerinek! Odád, Marci, gyerünk már! Nyugodt, Gergő! Legközelebb emeld ki! Mi volt, Marci? Gyönyörű, Zaza! Gyönyörű volt, bravo, srácok! Áron, ne maradjon! Álljak már oda Bence alá! Bravo, Marci, jó volt! Álljak már oda alá! Valaki mélyebben! Valaki mélyebben! Valudi, vissza! Vissza! Valudi! Jó, állj meg, légy szíves! Kiment a labda földről, ahogy játékba, lába! Add vissza a kaput! Mélyebben! Oh, gyönyörű volt, Áron, bravo! De miért egyedül támad le?
Marci, ilyenkor menjek már! Vince, gyere! Mélyebben, Faludi még mindig! Úgy! Marci, kopáslövés! Azt kellett volna! Nejbert följebb! Játsz hátra! Marcika, miért maradszol? Ha már nem azt játszottad, amit megbeszéltünk! Hátrafele! Bálint, gyere akkor vissza! Aki! Megint a hátibú! És megy visszafelé a labda, még egyet vissza! Rixen! Hagyd abba! Az a hosszú! Embert keressél! Nejbert följebb! Mit csinál? Csinál velük! Csinál! Haza! Bravo, Dani! Húsz szét Horváth, Marci jobban! Ha megcsináltad, ennyit sem, és megcsináltad. Zaza kijebb! Már meg Vince, menjünk már hozzá közelebb! Több férünk! Semmi baj, jó volt, Áron! Hello, zárjunk vissza! Motika! Gyerünk már! Labda vonala mögé! Beszélj, beszélj! Gyere már, gyere Zéro! Lesz volt! Áron, ne rúgd oda ilyenkor! Hogy menjen be másik kapuba? Kilépsz a Zaza helyére, jó? Alatta, hello, hello! Alattad van a felső, még nyugi! Majd nálunk a labda. Akkor majd azt add át. Megvárjuk, amíg nálunk lesz a labda. Igen. Hova futunk? Dani, gyerünk! Dani! Jobb hátvédet játszol! Húszé, Dani! Gyönyörű! Faludi, figyelj lesre! Zalán! Zalán, hol vagy? Gyere már ki, Csabi! Hozd vissza, úgy van, és forog ki a szélére. Nem baj, jó volt. Hogyha nálunk van, ha ilyenkor mi jövünk, akkor. Faludi, kapta, gyere mélyebb. Figyeld már, és baloldali védőt játszol! Hello! Átöltöztessem őket? Igen, benn vannak az öltözőben. Mélyebben, Faludi. Vonalat zárjaztatjuk, vonalat zárjaztatjuk. Gyere, húzd ki, gyere, bátran! De ne adjuk már el, Dominik! Kérjed, Dani, Dani, kérjed már! Bravo, Boti! Lassítom, Marci, gyerünk már! Bravo, Gergő! Azaz, Bence! Horváth, Marci, több kell! Lassíts már le, Dominik! Menjél, Dani, kérjed, menjél! Forog! Nyugodjon! Zaza Gergő cserél helyet! Marci, nyugi, várják, kapust cserélünk! Dani, hosszú! Ott van az embered! Csabi! Ott az ember! Marci! Vágj meg a Zalát, amíg fölveszi a kesztyűjét! Gergő, indulj ebbe felé! Megigazítva Bence! Üdülts el!
Áron, gyerünk már, lássam a labdát! Mélyebben! Itt volt! Jövök, Áron! Valami volt, gyere! Gyere, Boki, gyere! Zoza! Hogy ne fogyjál oda, mozogjál följebb! Hello, góra, gól, mi lesz? Följebb, Gergő! Följebb, Dani! Menjél, Dani, férjebb! Volt, lépjünk! Áron, engedd el a mezét! Ez az Áron! Dani, itt figyeljél majd, jó? Danuki mélyebben! Horváth Marci, lássam a labdát! Gyere, Simon, figyelj már! Tudod, Áron, jobban megint, fordulj meg! Marci, gyerünk meg! Gyerünk, Marci, megvan, gyerünk! Szállj meg, Zino! Szögi! Marci, gyorsabban megszépen írne! Gyönyörű volt, Januáron! Ne menj annyira hátra, passz után rogyolj le! Gergő, te is! Gyere már gyorsabban, agresszívebben van! Akkor ütközni kell, Ivára kell kényszeríteni! Geri! Áron, Gergő, nagyon ott hagytad a helyet! Jó, állj meg! Laposan! Állj meg, Áron! Lépjön! Gergő, figyelj a helyedre! És gyere már, most ott kéne lennem, ugye? Úgy! Bravo, Marci, fejrőn! Jól láttam, Marci? Jövünk! Sebed, Marci! Fejrőn! Ki kérje? Ott állt mellette két ember, Marci. Mi van? Marcika! Fejrőn! Menjél, Gergő, húzzél! Menjél, Gergő! Jó, hagyod! Szép volt, bravo! Lássam a labját, csak az ellenfelet, nem hátra a bandukolok! Mi van, Marci? Mi van, Zolás? Senki nem támadjuk, mi van?
ötleted van, ha elveszíti, mi van? Vigyázz, jön! Menjél, Marci! Ferenci, Marci, vonal! Már vonal! Indulj! Figyelj a lesre! Gyönyörű! Gyönyörű! Nem baj, szép volt, Gyugi! Onnan biztos jobban látta a Zénó, szép volt! Lásd a labdát! Ferenci, Marci! Marcikon, kettő közé, állj már be ilyenkor, kis csiga! Isod, Marci! Bátran, Marci, bátran, bátran, kemény! Keményebben, Marci, bátrabban! Egyet, Marci, beszélj! Húsz szép! Horváth, Marci, úgy már szép! Bocs, Eibert, Marci, bravo! Gergő, ember! Ferenci, Marci, belülről fog meg! Áron, gyere! És indulj, indulj! Menj és menj a Gergő, túl oda! Bravo, fiúk, gyönyörű volt! Áron! Galnoki Áron! Nagyon nagy volt, bravo, szép volt, Gergő! Akkor inkább, de ennek semmi értelme